Ady Endre, Dózsa György unokája. Dózsa György unokája vagyok én, népért síró, bús, bocskoros nemes. Hé, nagyurak, jó lesz tán szóba állni kaszás népemmel, mert a nyár heves, s a kasza egyenes. Hé, nagyurak, sok rossz fehérököl, mi lesz, hogyha Dózsa György kósza népe rettenetes nagy düvel özönöl? Ha jön a nép, hé, nagyurak, mi lesz? Rabló váraitokból merre fut hitvány hadatok, ha majd csörömpöléssel lecsukjuk a kaput?